Sziasztok, kedves nézők! Egy kis bejelentkezés. Anyagbeszerzésen vagyunk megint. Folytatjuk a munkát, ahogy szoktuk. Az ideje az Miami. Forgalom 1000 autó a városba. Éppen Kisfádán vagyok. Szombaton Valentin nap, úgyhogy megyek most a sógornőmhöz, Barbiehoz, mert virágboltja van. Nagyon szép virágok vannak nála. Ha odaérek, akkor megmutatom nektek a boltot. Kis picike bolt, de minden van benne, ami kell. És nagyon szép munkája van, nagyon szép csokrokat szokott csinálni. Ha bármilyen rendezvény van, vagy esküvő, születésnap, névnap, nyugodtan forduljatok hozzá, én mindig hozzájárok virágért, akár cserepes virágért, szálas virágért. Sajnos koszorúkat is szokott csinálni. Azért mondtam, hogy sajnos, hogy temetések ha vannak, akkor igen, felszokták kérni, hogy csináljon ilyen sírcsokrokat, meg ilyen dolgokat. De hát ez az élethez tartozik. Nem tudok ilyen szép dolgot ehhez hozzáfűzni, mert na most a temetés is az életünkhöz tartozik. Szeretteink, akik már úgymond idősebbek, nekik is egyszer el kell menni, nem élhet az ember örökké, főleg aki idősebb. Hát, én mindig azt szerettem volna, hogy a nagyszülők örökké éljenek, mert az volt az első, hogy eljött a hétvége, vagy amikor volt az embernek szabad ideje, akkor mindig ment a nagyszülőkhöz. Nekem már sajnos nincsen egyik oldalról sem. Nagymama, nagypapa. Aztán így ez nekem egy ilyen nagyon fájó pont az életemben, hogy ők már nincsenek. Imádtam a nagyi főztjét, de hát ez van, ez hozta az élet, a sors, ennek így kell történnie. Nem tudunk ezzel ellen mit tenni. Na mindjárt bejelentkezek nektek akkor a boltból, remélem, hogy ott van a boltba. Na kedves nézők, itt vagyok a virágboltnál, itt beszéltünk az előbb. Barbie éppen kinyitott, most látom éppen már ebéddel, mert nemrég jött vissza. Hát itt a virágbolt, ez Kisvárdán található, full tele van most virággal, jön a Valentin nap, az a neve, hogy Luca virág, keressétek bizalommal. Most bemegyek, most biztos, hogy nem fog nekem örülni, most éppen veszi fel a rendelést, megmutatom nektek, hogy mi minden van itt. Na nézzetek körül. Szia Barbie! Hello. Minden, ami kell most Valentin napra, meg amúgy is. Gyertek, keressétek bizalommal. Olyan csokrot csinál nektek, hogy elájultok. Szebb virágok, csokrok, boxok. Ugye Barbie? Így van, igen. Nézzétek meg. Szálas virág. Kell ennél szebb? Minden. Barbie, most kinek csináltad azt a szép csokrot? Hát Valentin napra vitték. Hát gyönyörű volt. Nem ismerem a vásárlót. Kár, hogy nem vettem fel nektek hamarabb, csak az a baj, ez egy idegen vásárló volt. Most hogy mondjam meg neki azt, hogy állj meg barátom. Ő volt az? Nem, csak... Ja, leraklak beledeget, mert jönnek. Na, visszajöttem. Megfojtatom nektek a kamerát. Jobban fogjátok látni, mint az előbb. Nézzétek meg a virágokat. Gyönyörű.
Cserepes virág, orchidea, tulipán, millió orchidea, kaspóba, kaspó nélkül. Ez meg itt a valentinos. Nézzétek már, hogy milyen szépek. Úgyhogy ami kell, minden van. Gyertek! Rendelés is leadhatnak. Rohamozzátok meg Barbit, éppen most is készíti el fel a kis tulipán csokrokat. Igen. Rendelést is felvesz, írjatok neki, majd kiírom nektek a telefonszámot. Úgyhogy keressétek bizalommal, nézzetek minket minél többen, lájkoljatok, kövessetek a YouTube-on, TikTokon. Sziasztok! Barbie! Sziasztok! Ciao! Valentine's Day.